Tisztelt választópolgárok, kedves oroszlányak! Sólyom Joran vagyok, az MSZP-DK Együtt Választási Szövetség 7. választókerületi közös képviselőjelöltje. 50 éve élek Oroszlányon, és erre büszke vagyok, mert városunk 2010-ig a megyeközpont árnyékában is dinamikusan fejlődött, elhivatott vezetőinek köszönhetően. Minden korábbi városvezetés független attól, hogy jobb vagy baloldali értéket képviselte, a város fejlesztését tekintette fő feladatának. Céljuk az oroszlányak életfeltételének javítása volt. Ipari parkunk az országban az első között jött létre, amelyben ma közel 10 nemzetközi szinten is jelentős vállalkozás működik. Fejlesztették a közszolgáltatásokat, amelyek színvonala kiemelkedő, áruk pedig országos szinten is kedvező volt. Megújították a nevelés és oktatás, valamint az egészségügyi intézményeit, fejlesztették a sportlétesítményeket, a közterületeket. Csak 2006 és 2010 közötti ciklusban 3000 millió forinttal növelték mindannyiunk közös vagyonát. Az elmúlt 4 évet azonban a mélyrepülés jellemzi. Elvették városunk modern egészségügyi központját, amelynek működtetéséhez ma is több millió forintot kell helyi forrásból biztosítanunk. Eltékozolták közszolgáltatásainkat, és szinte működésképtelenné tették a városi tulajdonú vállalkozásokat. Szó nélkül hagyták államosítani az oktatást, amely városunk jövője szempontjából a legfontosabb eszköz lenne egy hozzáértő városvezetés kezében. Pedig jelenlegi ciklusban évente 1000 millió forinttal több iparűzési adóbevétele volt a városnak, a korábbi ciklusok felelős döntéseinek köszönhetően. Ez így nem jó. Ez egy nagyon rossz út. Ezen nekünk, oroszlányiaknak változtatnunk kell. Én azt akarom, hogy Oroszlányon épüljenek és legyenek felújítva utak és járdák, hogy a helyi és helyközi közlekedés lehetőségei fejlődjenek, hogy intézményeinket városunk javára fejlesszük, és ne egy országos vízfejű hivatal embereinek javára, hogy intézményeinket a városnak elkötelezett városvezetők vezessék az oroszlányak érdekeinek megfelelően, hogy ne 2 hét alatt, de érezhetően javuljon városunk közbiztonsága. Azt akarom, hogy fiataljaink a városban tanulhassanak és itt tervezhessék jövőjüket. Hogy Oroszlány ne egy alvóváros, hanem egy pezsgő, térségi és járási központ legyen, amely magához vonzza a fiatalokat, a vállalkozásokat. Hogy köztereinket ne leromboljuk, hanem mindannyiunk megelégedésére megújítsuk. Hogy találjunk egy méltó helyet, ahol senkit sem zavarva szórakozhatunk rendezvényeiken. Hogy közös, élhetőbb jövőnk a helyi vállalkozásokkal és civil szervezetekkel egyeztetve alakulhasson. Én ilyen Oroszlányt szeretnék. Ezért indulok el ezen a megmérettetésen. Amennyiben önök is úgy gondolják, hogy ebben partnerek tudnánk lenni, akkor kérem önöket, hogy október 12-én támogassanak engem, szövetségünk jelöltjeit és Lazók Zoltán polgármester jelöltünket, aki vezető egyénisége ennek a szövetségnek. Amennyiben további gondolataimra, családi és szakmai hátteremre is kíváncsiak, kérem látogassanak el internetes oldalaimra is. Köszönöm, hogy meghallgattak, érdeklődéssel várom észrevételeiket, javaslataikat. A választási íven pedig keressék az alábbi emblémákat.